világban, akkor még össze-vissza nézed a szülőket, a családtagokat, és mindenkit körülötted, hogy ők elindultak el azon egy életben, és egy idő után igazából neked kell rájönnöd, hogy mi az, ami érdekel, mi az, ami igazán inspirál téged. Lehet, hogy az a családodon keresztül fog megihletni, lehet, hogy a barátaidon keresztül, de a lényeg az, hogy az neked tetsz. Tehát tényleg ez az én tanácsom, hogy saját magadra hallgass, saját lelkedre, hogy mindenképp az legyen, és azzá váljon, hogy szívesen válni szeretnél, és mások által legyél valaki olyan, aki később megváltatsz, hogyha visszatérsz a fiatalabb életben.